A svéd masszázs során először simításokat végzünk a kezelt testtájékon. Ezáltal megteremtjük a kontaktust a pácienssel, és felmérjük a testtájék állapotát. A simítások nyugtató, relaxáló hatásúak. A bőrben vérbőséget, melegségérzetet keltenek, valamint az elhalt hámréteg leválását is elősegítik. A svéd masszázs során alkalmazott dörzsölő fogások a bőrre, bőr alatti kötőszövetre, valamint az izmokra is hatással vannak. A mély dörzsölés a kötőszövetet fellazítja, oldja a kötőszöveti és izomletapadásokat, valamint csökkenti a fájdalomérzetet. A fájdalmas izomcsomók kezelésében elengedhetetlenek a dörzsölő fogások. A simítással és dörzsöléssel előkészített izomzat alkalmas a gyúrófogások kivitelezésére. A gyúrás a mélyebb kötőszöveti és izomrétegekre van jótékony hatással. A gyúrás során nő az izmok vérellátása, ezáltal fokozódik a salakanyagok távozása, a feszültség és a fájdalomérzet pedig csökken. A gyúrás helyes alkalmazásával a fokozott, illetve csökkent izomtónus az izmok egyensúlyi állapota irányába befolyásolható. A masszázskezelés során alkalmazott vibrációs fogás a szövetekre általános nyugtató hatással van, és nagy mértékben hozzájárul az izomfeszülések lazításához. A svéd masszázskezelés következtében a szövetekben fokozódik a nyirok és vénás visszaáramlás. A salakanyagok szervezetből való kiürülése felgyorsul. A masszázs az egész szervezetre hat, csökkenti a vérnyomást, fokozza a kiválasztást, áthangolja az akaratunktól független vegetatív idegrendszer működését. Különböző jellegű svéd masszázskezelések által a szervezet aktivizálható, felfrissíthető, vagy ellenkezőleg teljesen ellazítható, relaxálható, gondolataink, lelkünk pedig kellemesen áthangolható.